Én bátran állok hozzá, szóval kiderül majd. A legnehezebb dolog, tudod mi az egészben? Hogy most téged ismernek úgy a nézők, egy jó nagy részük, mint Paul Street, Ja. meg ismernek úgy, most már nem tudom, ezt majd megbeszéljük mindjárt, hogy még nagyobb részük, vagy még egyelőre kisebb részük. Nagyobb részük. Most már nagyobb részük, ugye? Ja. Mint Azaria, aki ugye a zenével foglalkozik. Az első dolog, amiről én akarok veled beszélni, mert ez nem túl gyakori, hogy két művészneved van, de valójában ez nem csak művésznév, ugye, mert hogy teljesen más, tehát gondolom szándékosan választottad el ezt a két témát Igen. egymástól, hogy ezt úgy érezted, hogy ez muszáj? Nem éreztem muszájnak, és pont ez volt a nehézség benne. Tudod, hogy elkezdem a YouTube-os videókat, és ott az sikerült képíteni, úgyhogy már van közönség, van érdeklődés, és már mikor én elkezdtem videózni, már akkor ment a zene otthon én magamnak, meg később még Instasztorikba, saját zenék nem voltak, de éreztem, hogy el fog jönni az idő, amikor ezt így megmutatnám, és akkor nagy dilemma volt nekem akkor 16-7-8 évesen, hogy most akkor ez hova külön csatornára, vagy könnyebb lenne, tudod, a pulléra felrakni, de utólag szerintem nagyon jó döntést hoztam, hogy ezt a kettőt sikerült így elszeparálni egymástól. Az, hogy külön csatorna, abban én is egyetértek veled, hogy szerintem is mindenféleképpen külön kellett választani, különösen amiatt, hogy van, aki a zenével talál meg. Ja. Aztán utána azért furcsa, tudod, hogy néző, hogy igen, és akkor ez a többi, ez mi ez itt? Ja, de jó ez a dupla személyiséges dolog, látom, hogy így veszekednek kommentbe, hogy a videós az jobb, mint a zenészé, nem, meg ilyenek van, hát végül is, hogy úgy nézzük, akkor mind a kettő kredit, hogy be tudom szedni magamnak, tudod, hogy köszönöm szépen, még akkor is, hogyha szar az egyik, mert így mert azok az emberek, akik nézték régen a videókat, azok most látják ezt, ez egy, fura, mert nem sokszor csinálnak ilyet emberek, hogy így... Nem, én is azért akartam tudod, így rátérni így egyből, mert ez tényleg nem egy túl gyakori, tudod, azt most valakinek van művészneve, az egy gyakori dolog, de az a kettő van neki, és ráadásul úgy, hogy tudod, ilyen, hát eléggé eltérő dolgok. Ja, de én amúgy ezt értem már nagyon régóta, nagyon sok kis brandet ki akartam találni magamnak, hogy volt a Paul Street nyomozós, akartam egy Sasfészek nevű csatornát, amilyen történelmi, de ugyanúgy ilyen stílusban lett volna az Ari, ami a zenész. Szóval olyan, mint hogyha nem tudom, lenne több ilyen, mondjuk úgy vállalkozása, mint hogyha foglalkozna bizonyos dolgokat, csak mindegyiket én képviselem személyként, de ez a kettő, ez bőven elég, ha nem sok. Nem tudom még, hogy ez ennyire lehet bírni majd, ezt szinkronba tartani a kettőt, de nem tudom, meglátni. De ez neked egy olyan dolog, ha már ezt így mondtad, mert amúgy akartam kérdezni, csak akkor térjünk rá most, hogy te akarod tartani amúgy, ameddig tartható mind a kettőt?